A mai videóban egy kulcskérdést fogunk keresni, egészen pontosan azt, hogy valójában mi fog történni 2024-ben, hogyan fog teljesíteni a gazdaságunk, hogyan fog teljesíteni a saját befektetésünk. Természetesen nincs egy ilyen varázsgömbünk, ami alapján meg tudjuk pontosan mondani azt, hogy mi fog történni, viszont rengeteg olyan gazdasági tudóstól fogunk hallani, akik el fogják mondani a véleményüket, és meg fogjuk vizsgálni azt, hogy milyen lehetséges veszélyek vannak, és ezek hogyan tudják befolyásolni a mi gazdaságunkat. Sziasztok, én Lakatos Tótóér vagyok, és ezen a csatornán rengeteget beszélünk a gazdaság, a befektetés és a tőzsde világáról. Ha érdekel a téma, és szeretnél közösen fejlődni, akkor mindenképp iratkozzál fel a csatornámra, és csatlakozz a Discord közösségünkhöz, ahol a teljes osztalék befektetési portfólióm ingyenesen elérhető. Biztos már neked is teljes mértékben eleged van, hogy itt a Black Friday 20-30%-os kedvezmény. Micsoda? Hát én elhoztam nem a Black Friday-t, hanem a Green 2023-at, ahol 50%-os előfizetési kedvezményed van az osztalékra hangolva platformra, ahol könnyedén tudod a teljes befektetési portfóliódat vezetni, emellett párhuzamosan hozzáférsz a privát osztalékra hangolva közösségünkhöz, ahol én folyamatosan publikálom azt, hogy milyen változások történnek a befektetési portfóliómba, és párhuzamosan az osztalék portfólió trackerhöz is hozzáférés kaphatsz, ahol nagyon könnyedén meg tudod határozni a részvényeknek a valódi értékét. És hogyha ez még nem lenne elég, hát természetesen még valami ajándékkal jöttem. Az első 25 feliratkozónak egy speciális kedvezménye lesz. Mindenképp csekkoljad le a leírást a bővebb információkért, és hát folytassuk a videót. Ahogy már korábban említettem, a mai videóban 4 nagyon-nagyon híres gazdasági szereplőnek fogjuk megvizsgálni a gondolatait a 2024-es évről, és egészen pontosan azt a választ próbáljuk megkeresni, hogy ez hogyan fogja befolyásolni a mi befektetési életünket, esetleg érdemesebb kötvényeket vásárolni és egy kicsit hátrébb lépni, vagy hogy agresszívan betolni a tőkénket, és hogy majd most itt megindul a bika piac. Természetesen nem fogjuk ennyire leegyszerűsíteni a kérdést, mert komplex gazdasági kérdésekre komplex gazdasági válaszok szükségesek, és nem érdemes ilyen egyszerűen lekezelni, hogy most itt egy bika vagy medvepiac fog történni. Én ezzel nem is értek egyet, tehát a komplex dolgok mögé komplexen kell mögé menni, és meg kell vizsgálni, és hát az első szereplő az nem is lesz más, mint a nagyon híres makroközgazdász Ray Dalio, aki korábban arról írt már könyvet is, hogy hogyan változnak a gazdaságnak a világrendje, és hogy hogyan nőnek ki a nagy világgazdaságok, mint jelenleg az Egyesült Államok, és hát Kínát hozza így párhuzamba, de ez most nem ide tartozik, mindenképpen csekkoljátok le, egy nagyon érdekes könyvet írt ezzel kapcsolatban, de hát nézzük is meg, hogy mit mondott Szaúd-Arábiába, hogy ő hogyan képzeli el a 2024-es évet. For next year, are you optimistic about the global economy or pessimistic? Pessimistic. Pessimistic. Pessimistic about that. Look, you have a political, you have a monetary, you have a conflict type of environment. At the same time, you have the greatest inventiveness. We talk about this fabulous technology development that has so much potential to produce wonderful things, and then it could be a problem. So if you take the time horizon, the monetary policies that we're going to see and so on will have greater effects on the world. And you look at the world gaps, so it's difficult to be optimistic on that. And I think that now the real issue, I think, is how we deal with each other. Okay? If it was said earlier very well, peace. If we can keep a peace, if we can have a healthy, competitive environment, without having a war with each other, we will be in good shape, we will make adaptation. Elmondhatjuk, hogy Ray Dalio hát már egy jó ideje pessimista azért, mert tudja, hogy mekkora deficit van az amerikai költségvetésben, ami gyakorlatilag azt jelenti, hogy az Egyesült Államok folyamatosan halmozza fel a tartozásait, és hogyha ránézünk az Egyesült Államok költségvetésével, láthatjuk, hogy egyre nagyobb gap van. Ugye idén nyáron is történt egy olyan, hogy meg kellett emelni ezt a költségvetési debt plafont, és hát ez azért nagy hatása van a gazdaságra. Tudhatjuk azt, hogy ezt a helyzetet valahogy úgy lehetne
nagyon könnyedén orvosolni úgymond, hogyha csökkentenék a kiadásokat, ami negatív hatása lenne a gazdaságra, vagy párhuzamosan növelnénk a bevételünket, hát természetesen ez egy elég nehéz ebbe a környezetbe, ettől függetlenül a finanszírozási kérdések itt is felmerülnek. Következő versenyző az nem más, mint Jamie Dimon, a JP Morgan Chase-nek a vezérigazgatója, és hát sokak által kívánt, hogy ő legyen az Egyesült Államok következő elnöke, hát ez állítása szerint egyelőre nem fog előfordulni, bár van politikai affinitása, de ettől függetlenül ő is nagyon-nagyon hasonlóan vélelkedik, hogy érdemesebb egy picit hátralépni, és azt mondani, hogy mi van, és hogy egy kicsit nyugi, és ő legfőképp az alapkamatokkal tette fel az ő kérdéseit, ezt fogjuk most megvizsgálni. When you look at the geopolitical situation, as complex as we've seen, I don't know if it's 1948 or 1938. Obviously, we all hope it goes away. I think it's a little bit of wishful thinking. It's going to take real leadership on the part of many people out there. And then I look at the financial situation, the fiscal spending, which is more than it's ever, I'm talking about the United States, but it's almost true around the world. It's more than it's ever been in peacetime by a long shot, with the highest debt levels we've ever had by government. And there's this kind of omnipotent feeling that central banks and governments can manage through all this stuff. I'm cautious. I don't think it makes a piece of difference whether rates go up 25 basis points or more. Like zero, none, nada. I think whether the whole curve goes up 100 basis points, I urge people, be prepared for it. I don't know if it's going to happen. But I look at what we're seeing today more like the 70s. A lot of spending, a lot of it's going to be wasted. I'm in favor of this whole ESG effort. On the other hand, if you look at the way we're going about it, it's almost like governments want to whack them all and force it, but no carbon taxes, no rational way to go about it that would be more important. In the United States, for example, you can't build pipelines to reduce coal emissions. You can't get the permits to build solar and wind and things like that. So we better get our act together. I'm hopeful when I listen to all the R&D, see it around the world, we will make the breakthroughs we need to beat climate, but it's going to be a day later and longer than it should be because of our own basic incompetence. I also want to add one last thing. I'm taking this from Bob Gates. To fix this, it's going to take real leadership from the Western world, in particular America, but leadership which is not just military, diplomatic, development finance. And this development finance, I don't know if Ajay is still here, what we need in development finance dwarfs what governments can do. So it can't be done without private capital, and private capital isn't going to come in if you build something that gets taken from a government or something like that. So we have a lot of work to do. It's one of the reasons I think these events are positive, but I would be quite concerned. And the other thing about when you look at economics, I think people prepare for possibilities and probabilities, not calling one course of action, since I've never seen anyone call it. I want to point out that central banks 18 months ago were 100% dead wrong. Okay, so maybe there should be humility about financial forecasting. I would be quite cautious about what might happen next year. Most egy olyan szereplőről fogunk hallani, aki nem más, mint Bill Ackman, egy nagyon híres hedge fund menedzser, és neki is nagyon szép gazdasági gondolatai vannak, sőt, még belevisz politikai gondolatokat is, mert hát természetesen a gazdaságnak a fejlődése párhuzamba kézzel van az Egyesült Államokbeli 2024-es választásokon. Egyébként érdekes, hogy Bill Ackman Jamie Dimon támogatja, hogy induljon el az Egyesült Államok választásán, de csak ez ilyen mellékes, és most vizsgáljuk meg azt, hogy ő mit is mondott egészen pontosan. So, a few things. So one, I think the Fed is probably done. I think the economy is starting to slow. I think the level of real interest rates is high enough to slow things down. High mortgage rates, high car rates, high credit card rates, they're starting to really have, an impact on the economy. The economy is still solid, but it's definitely weakening. Seeing lots of evidence of weakening in the economy. What our belief when the 2-year Treasury was 12 basis points was going to 5, right? We no longer have that bet on. The only bet, if you will, and it's really a hedge at this point, is that long-term rates, the 30-year Treasury, is likely to go higher. Go into the mid-5s is our expectation of what happens there. I don't know that the 10-year has to go meaningfully above 5% because you're seeing some weakness in the economy. But on a long-term basis, we think structural inflation is going to be persistently higher. In a world like that, the government shouldn't be able to borrow at 4 3/4 fixed for 30 years. So I think long-term rates go higher. I don't think mortgage rates, the spread between the 10-year Treasury and mortgage rates is about the widest it's been. So you could see a world in which the 10-year Treasury goes up and mortgage rates don't
go meaningfully higher than where they are now. A big percentage of the country has, fortunately, fixed rate mortgages at 3.5%, 4% or less. A lot of businesses, a lot of the big companies have fixed rate debt that's extended for a relatively long period of time. So I think yes, there are people who've borrowed short term at a low fixed rate and are going to get repriced. And you look at a lot of commercial real estate investors, they're going to have a very challenging period. I think that's really the big threat, a very targeted threat that rates will have. Presidential election, you've been talking a lot about how you want Jamie Dimon to run. Jamie's not going to run, I don't think, but I've given up on that, yes. You've given up on that? Yes. But you're giving money to Vivek Ramaswamy? I did. Chris Christie? I did. You giving money to Biden? No. No. So what do you want to happen here? I want an alternative to the choices we have now. And I think the country would be very well served. With the choices that you don't want any of the people No. I think a Biden-Trump election is not good for the country. I'd love for there to be a candidate the entire country can get behind, as opposed to this, two-sided world that we live in. Nagyon sok ember foglalkoztat az, hogy mit jelent az, hogy soft vagy hard landing. Gyakorlatilag az Egyesült Államok monetáris politikájában már ez a két szó nagyon-nagyon gyakran hangzik el, és gyakorlatilag arról szól, hogy tudhatjuk, hogy az infláció lassítása érdekében elkezdték fokozatosan emelni az alapkamatokat, természetesen Magyarországon, Európai Unióban is így történt, és ez olyan hatással van, hogy az emberek drágábban tudnak gyakorlatilag kölcsönt felvenni, a beruházások lelassulnak, stb. Tehát gyakorlatilag nehezebb tőkéhez jutni, vagy nagyobb prémium kell visszafizetni annak érdekében, hogy egy projektet finanszírozzál. Ez azért fontos, mert hogy például hatalmas építkezéseknek sokkal nehezebb a finanszírozása, csak így példaképp felhozva, és hogyha tudjuk azt, hogy az alapkamatok fognak fokozatosan még emelkedni, akkor az mindenképp lassítani fogja a befektetési kedélyeket, viszont hogyha van egy ilyen gondolat, hogy jó, az alapkamatok elkezdenek majd csökkenni, természetesen párhuzamosan az inflációnak is egy ilyen lefelé ágazó pályára kéne, hogy kerülnie. A soft landing vagy a hard landing az gyakorlatilag erről szól, hogy mennyire fogja megvizsgálni a gazdaságot, amikor majd szépen lassan elkezdik csökkenteni az alapkamatoknak az értékét, és hát Larry Fink, a BlackRocknak a vezérigazgatója erről fog beszélni. We've had a government, I'm talking about the US now, that in 2000 we had an $8 trillion deficit. And today we have a $33 trillion deficit. So the deficit's grown by more than $1 trillion each year over the last 23 years. That is highly inflationary. The balance sheet of the Federal Reserve is highly inflationary. And so all these different measures are much more structural, much more difficult. So as a result of that, interest rates are going to remain higher. Opportunities for investors are going to be able to be very patient. You could do nothing and enjoy a positive return. All right. So are you expecting a hard landing or a soft landing in the United States, or you just can't project? We will not see a hard or a soft landing in 2024. The amount of fiscal stimulus that is just entering the economy, which is very inflationary. The CHIPS Act, the IRA, and the Infrastructure Act, about $970 billion. The largest peacetime, non-pandemic moment of fiscal stimulus. At the same time, our central bank is trying to arrest the economy. And so that's just hitting the J curve. And you see in labor settlements right now what's going on, and labor talk, 25% increases in wages. So I don't see a problem, but I do believe the Federal Reserve is going to have to raise rates higher, which probably will mean by 25 we may have a soft, we may have a hard landing. That is the only way I see how we're going to be arresting this. But I don't expect it anytime soon. I think the power of the economy, the power of the consumer that Jamie about a lot, is giving me comfort that the economy is fine. Én, mint értékalapú befektető, nem pánikolok, de természetesen figyelem azt, hogy mi történik a piaccal, és hát még párhuzamosabban mi történik a világgazdasággal. Én szerintem egy általános lassulás az majd így jellemző lehet, így alsó hangon, és én úgy gondolom, hogy a befektetési portfóliómat nem fogja úgy megváltoztatni, hogy most eladok hirtelen mindent, és megvárom, hogy minden leárazódjon, és majd újra bevásárolok, mert ez egy
spekulációnak minősülne, én pedig próbálom kizárni a spekulációt a teljes gondolkodásomból, hanem a hosszú távra fókuszálni, és már volt olyan több esetben is, hogy egy hirtelen gazdasági visszaesés miatt a tőzsde leárazódik, vagy lejjebb esik az értéke, de természetesen ez nem azt jelenti, hogy majd nem fog visszamenni arra, vagy magasabb értékre, de hát egy ilyen lassabb gazdasági szituáció természetesen rengeteg kérdés vet fel, amit ebben a videóban nem lehet teljes körben megtárgyalni, ettől függetlenül ezekkel mindenképp foglalkozni kell, mielőtt elkezdenénk befektetni. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, remélem találkozunk a következő részben, én nagyon örülnék neki, és hogyha még nem iratkoztál volna fel, akkor mindenképp tedd meg, és csatlakozz a Discord közösségünkhöz, ahol a teljes osztalékbefektetési portfólióm ingyenesen elérhető. Párhuzamosan csekkold le azt a 2 videót, amit a YouTube neked itt ajánl, mert úgy gondolja, hogy ezeket neked mindenképp érdemes lenne megnézned, úgyhogy tégy úgy, ahogy mondja az algoritmus, és hát szia!